Sziasztok! Megnézzük, mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mivel tölti az idejét, gondol-e rátok, érezze irántatok valamit, esetleg azt, amire ti vágytok. Úgyhogy meg is nézzük. Most nem is fecsélem másra az időt, hanem lássuk azt, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mi van vele. Mi újság, mit tudhatunk meg ő jelenlegi állapotáról. Mit tudhatunk meg itt az ő jelenlegi dolgairól? Hát úgy látom, hogy ő most nosztalgiázik, a múltba réved, hogy most éppen ez veled kapcsolatos dolgok-e, vagy más, az életének más részére gondol, ezt majd mindjárt megkérdezzük, de láthatólag újra és újra a családjával kapcsolatos emlékei azok, amelyek eszébe jutnak, és azok elég sok bizonytalanságot okoznak benne. Lehetséges, hogy azért, hogy most érzi már azt, hogy annak lejárt az ideje, ahogy mostanában nagyon sok mindenki érezheti, hiszen pontosan egy olyan időszakot élünk meg, amikor ez jön elő, hogy lejárt valaminek az ideje, és holnap után a nap megkezdi az új évét, a kos 0 fokára ér, a márciusi időszakkal, a márciusi napi egyenlőséggel tulajdonképpen akkor kezdődik az új év, a csillagászati új év, és olyankor hát lejár az ideje az előző évnek, annak az energiának, ami ebben az elmúlt évben velünk volt, és egy teljesen új időszak kezdődik, annál is inkább, mivel a napot már ott várja a két különböző jellegű energia, a felelősségvállalás energiája, és bizony az illúziók energiája is. De itt ő pontosan ezzel néz szembe. Tehát, hogy így visszatekint a múltjára, visszatekint arra, hogy ő mit hozott a családjából, mi van ott, vagy mi van a családjában, és nem tudja eldönteni, hogy mit kezdjen. Mi az, amiről lemondjon, mi az, amit megtartson. Szerintem ezzel nem csak ő van itt így egyedül, hanem sok mindenki más is. Nagyon nehéz eldönteni, hogy melyek azok a dolgok, amelyektől megszabaduljunk, főleg, hogyha érzelem is kötődik hozzá, viszont nagyon sokszor van az, hogy érezzük, hogy váltani kellene már, de nem tudjuk, hogy mire, meg hogyan. Na nézzük meg itt az özvegyembert, hogy mi az, amire ő ennyire figyel, mi az, amit ő a múltban ennyire figyel, a veled való múlt, vagy mással kapcsolatos múlt. Hát lehetséges, hogy neki a múltban voltak olyan reményei, hogy miről szól egy párkapcsolat, hogy nagyon-nagyon szerintem sokan, ezzel is sokan vagyunk így, hogy amikor ugye az ember fiatal, akkor elképzeli, hogy ha neki egyszer családja lesz, ha ő neki egyszer párkapcsolata lesz, akkor az hát ilyen rózsaszínű álom lesz, és aztán amikor választunk, akkor többnyire olyanokat választunk társnak, aki hasonlítanak a szüleinkre bizonyos szempontból, legalábbis elkezdjük valamilyen szinten élni a szüleink életét, és amíg ezt fel nem ismerjük, hogy ugyanazt ismételjük, és ugyanaz történik velünk, addig ez a rózsaszín álom a családról, a párkapcsolatról, az bizony belemegy egy ilyen őrült nagy vitákba, veszekedésbe, de legalábbis hát nem lesz rózsaszínű az a kapcsolat. És na ez a felelősségvállalás energia, ami vár bennünket, vár ránk most, hogy ezt felismerjük, elismerjük, tehát bevalljuk magunknak, hogy bizony, hát ugyanazt csináltuk, mint amit láttunk a szüleinktől, vagy pont az ellenkezőjét, de nagyon nem úgy sikerült, ahogy azt gondoltuk, és hogy itt útvonaltervezésre, módosításra van szükség, és ez az, amit ő csinál most.
de hát nem tudja kivonni, úgy látszik, az energiák alól ő sem magát, mert most ennek van itt az ideje. Megnézzük még itt ezt a bírót, hogy miért ilyen bizonytalan, mi az, ami őt elbizonytalanítja, mi miatt ilyen. Ó, hát akkor nem csodálom. Hát, jaj. Hát azért olyan bizonytalan, mert itt őrült nagy változás kellene neki, őrült nagy döntés kellene meghoznia, aminek az lenne a következménye, hogy például egy olyan személyt kellene hátrahagyni, akihez nagyon ragaszkodik, akihez régóta ragaszkodik. Ugye, mint mondtam, itt a múltban néz vissza, és ez lehet akár például az édesanyjának a szövege, tehát amit az édesanyja mondott, vagy valaki olyan mondta neki azt, hogy milyennek kell lenni egy kapcsolatnak, meg hogy a feleségnek, meg a férjnek milyennek kell lenni, és már közben kezdi sejteni, hogy nem ilyennek kell lenni, hogy ő nem ért ezzel egyet, de olyan mélyen be tud ez belénk ívódni, amit így mondanak nekünk, vagy például, ha van egy olyan társunk, aki 20 éven vagy 30 éven keresztül duruzsolja a fülünkbe azokat a dolgokat, amit ő gondol, akkor egy idő után magunkénak gondoljuk, pedig hát valójában sokszor nem is az, és olyan, mintha ő neki ettől a személytől kellene búcsút venni, ennek kellene hátat fordítani, de úgy véglegesen. Tehát, hogy az egész gondolkodását meg kellene fordítani, meg kellene változtatni, na hát de erre ő még nem képes, vagy legalábbis pillanatnyilag úgy éli meg, hogy ő erre nem képes. Na és akkor most megnézzük azt, hogy te hogy jössz ebbe az egész világba, hogy veled kapcsolatosak-e ezek a gondolatok, vagy te veled más gondol. Szóval a kérdés az, hogy a nézővel kapcsolatosan mit gondol ez a szeretett kedves, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, mit gondol a nézővel kapcsolatosan. Érdekes mód ugyanaz jött ki ilyen kombinációban, mint az előbb, tehát mindenképpen az látszik, hogy te ott vagy a gondolataiban, hiszen legelsőnek ez a gondolat jött ki, hogy veled kapcsolatban rengeteg gondolata van, rengeteget gondol rád, szinte folyamatosan kitöltöd a gondolataid, de mindenképpen kapcsolódik ahhoz a személyhez, akit az előbb mondtam, és annak a hátrahagyásához, és bizonyos dolgoknak a hátrahagyásához, és ebből még nem jelenti azt, hogy te vagy az, akit hátra akar hagyni, hanem lehet, hogy ez a folytonos rád gondolás okozza benne ennek a személynek a hátrahagyását, tehát hogy annak a szükségességét váltott ki, vagy váltja ki azt, hogy rád gondolna. Nézzük itt a gondolatot, hogy mi az, amire ő ténylegesen gondol ilyen sokat. Mit gondol ő a nézővel kapcsolatban tényleg ilyen sokat? Mit gondol ő veled kapcsolatban? Én azt gondolom, hogy ő azt gondolja, és én azt látom, hogy ő azt gondolja, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon értékes vagy a számára. Rengeteg a potenciál benned, a veled való kapcsolatában. Ilyen szuperlatívuszokban gondolkodik rólad, hogy te vagy számára a nagy szerencse, a nagy pénz, a nagy érték. Ugyanakkor ott van benne az, hogyha az a bizonytalanság, hogyha ő lépne feléd, akkor az olyan félelmeket vált ki benne, hogy de akkor ti ezt hogyan tudjátok megvalósítani. Tehát, hogy ő pillanatnyilag a problémája így veled kapcsolatosan csak annyi, hogy hiába te vagy neki a tökéletesség maga, nem látja, hogy ezt ő hogyan tudná elfogadni, mondjuk így.
Tehát hogyan tudna ez a tökéletesség az ő ölébe hullani? De ez csak az ő korlátjáiról szól, de ezt ő nem tudja. Na, megnézzük itt, mit jelent itt ez a tolvaj. Mit jelent a tolvaj? Hát bizony, lehetséges, hogy van egy olyan opciója is, hogyha ő ezt a régi mintáját, ezt a régi sémáját hátrahagyja, akkor annak megvan a kockázata, hogy akkor ő ott marad hoppon. Tehát, hogy ő ott egy ilyen légüres térbe kerül, és nem azt kapja, amire vágyik, viszont úgy látszik, hogy ezt a kockázatot kellene neki bevállalnia, na hát és akkor itt megvan már, hogy miért van itt ez a bizonytalanság, mert hogyha ez kell, hogy tudom, hogy ő a tökéletesség, de nem tudom, hogy hogyan hullik az ölembe, és ezért én nekem úgymond kvázi mindent föl kell adni, garanciát szeretne arra, hogy ő biztosan megkapja a tökéletességet. Tehát ugye az életben semmire nincsen garancia, itt a hit az, ami ilyen helyzetben át tud bennünket segíteni, benne még nincs meg, tehát ő most ezért gondolkodik veled kapcsolatosan ilyen sokat, mert benne még nincs meg ez a hit, hogy tutira megkapom, csak el kell hinnem. Minden dolognak ez egyébként a mozgatórugója, minden mögött ez a lényeg, hogyha erősen elhisszük azt, amire vágyunk, akkor az tud teljesülni. Ezt szokták ilyen szépen manifestációnak nevezni, de valójában ez a lényeg, hogy amikor szívünkkel, lelkünkkel vágyunk valamire, azt tökéletesen el is tudjuk képzelni, hogy az megvalósul, nem az, hogy hogyan, hanem hogy megvalósulását, már magát az eredményt, na akkor tud ez megtörténni. Na de nézzük, ugye ennek van még egy alkotó eleme, az érzelem, úgyhogy megnézzük, hogy ez a kedves, ez a szeretett kedves, hogyan érez a néző iránt, milyen érzések vannak benne, miközben ezeket gondolja. Hát itt azt hiszem, abba is hagyhatom, pláne. Wow! Hát nem csodálkozom egyébként, hogy ilyen nagyon nagy dilemmában van, hogyha ilyen érzései vannak. Ettől többet én nem is tudnék ide rakni, mert szívéből, lelkéből szeret. Tehát ott vannak az érzései a teljes lelkével és teljes szívével a háttérben. Itt még megvan egy kicsit spékelve a végén ezzel a pénzzel, tehát hogy az elképzelhető leginkább, legnagyobb mértékben érzi, és tudatában van ennek az érzelemnek, de mégis hátat fordít neki. Hát ugye a gondolatait látva nem is csoda. Na megnézzük ezt a özvegy férfit, hogy miért fordít mégis ennek a csodának hátat ő, miért van. Hát két dolog miatt lehetséges. Az egyik az, hogy nem tudja elképzelni azt, hogy az ő függőségei, az ő szokásai, ami nem kifejezetten jók lehetnek, hogy azt te hogyan tudnád elviselni. Másrészt pedig a múlt, ugye, amit az előbb már részleteztünk, hogy az hogyan tudná ő, tehát hogy ő hogy tudná levetni magáról a múltját. És aztán inkább azt gondolja, hogy hiába van ez a gyönyörű érzés benne, ő ezzel nem tud élni. És akkor itt azt szeretném mondani, hogy mindenkinek, aki nézi ezt a videót, hogy az, hogy én ezt mondom, hogy ő benne ez van, és ilyen gyönyörű érzések vannak, ez ne jelentse azt, hogy ti elkezdtek rávárni. Ugyanis az előbb a hitről beszéltem. Ahhoz, hogy megvalósuljon az a vágyatok, hogy ezzel a személlyel lesz köztetek valami, ahhoz csak a hit kell. A hithez viszont az kell, hogy
hogy nem várunk és átsingózunk rá, hanem rábízzuk magunkat a Teremtőre, rábízzuk magunkat az életre, az égiekre, hogy ők hozzák nekünk tálcán. És ez a legnagyobb dolog, ez nem tudja a hozzám fordulók jelentős része, legalábbis elsőre biztosan nem tudja megvalósítani. Nagyon-nagyon kemény munka szükséges ahhoz, mire odáig eljutunk, hogy ezt a hitet, hogy én átadom a Teremtőnek, és nem gondolkodok, és nem írok rá, és nem foglalkozom vele, mert tudom, hogyha ő nekem van számba, akkor azt úgyis odahozzák nekem. Ja, nem akkor, amikor én gondolom, ja, nem úgy, ahogy én gondolom, na és akkor itt ez a lényeg. Tehát, hogy ezt így, ezeket mind el kell engedni. És ezeknek a kirakásoknak ez lenne a lényege, hogy ezt megértsük, hogy ő benne, ott vannak az érzések, neki itt most az a feladata, hogy ezeken átdolgozza magát nekünk, meg aki várjuk ezeket a videókat, nekünk meg az a feladatunk, hogy mi meg azon dolgozzuk át magunkat, hogy hiszünk a teremtés csodájában, hiszünk abban, hogyha valaki nekünk van rendelve, akkor azt úgy is odahozzák, ha mi ezt nem tudjuk elképzelni, mint ahogy ő sem tudja elképzelni. Ha meg nincs nekünk rendelve, akkor hiába hiszünk benne, hiába várunk rá 8-10 évet, úgysem fog jönni. És ez nagyon fontos lenne, hogy ezt megértsük. Ehhez lehet mondjuk elengedéseket is csinálni magunkban, ezek segítenek. Legalábbis én nekem biztosan segítettek, és segítenek a mai napig is. Az elengedés technikák és az önmunka, a feldolgozások, ezek biztos, hogy segítenek ebben, illetve ezek mindenképpen emelik a rezgésszintünket is, ami aztán megint segít abban, hogy a hitünk erősödjön, tehát, hogy ezek, ha elkezdek egyet csinálni, akkor az vonja maga után a többit is, és előbb-utóbb jobb hozza ezt a szeretett szemét is. No, megnézzük, hogy akkor hozza el a következő 2-3 napban, egy hétben, tehát, hogy mire számíthat a néző ettől a személytől, ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle, mi az, amire számíthat. Úgy látom, megújuló vágyak lesznek a részéről, kitartás, mármint hogy a szeretett személyben meg lesz a kitartás ezek az érzések iránt, továbbra is nagyon-nagyon értékesnek tart téged, és ez alapján azt mondom, hogy ott van. Tehát, hogyha például, amit az előbb mondtam, hogyha te elkezdesz azon dolgozni, hogy átadd ezt a várakozást, lecseréld arra, hogy átadom az égieknek, hogy akkor ők intézzék a dolgot, és közben egy ilyet mondok neked, hogy ne aggódjál, megmarad itt a szerelem, megmarad az érzés, akkor ez arra szolgál, hogy te nyugodtan csináld a dolgodat, ő benne nem változik semmi, őt nem veszíted el jobban, mint ahogy jelenleg van, de mind a ketten csináljátok a dolgotokat, mert az fog előbbre vinni. Szóval itt ennek ez a lényege, de megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez a gyermek. Lehetséges, hogy újfajta találkozást szeretne, vagy a találkozásnak egy új módját szeretné megvalósítani, de hát azok nem mindig úgy sikerülnek, és ezt mutatja, hogy hiába akarja megújítani a találkozásotokat, nem biztos, hogy ez úgy jön össze, ahogyan tervezi, de azért összességében mégis azt látom, hogy ez egy nagyon jó kis időszak lesz, még akkor is, hogyha éppen nem tudom azt mondani, hogy de biztosan lesz találkozás is. Érzelmileg ott van, ezt mindkettőtöknek plusz energiát ad, és erre kell a fókuszt helyezni. Ez legyen a biztató és a bátorító számotokra, mint ahogy nekem meg az, hogy itt vagytok és nézitek a videókat, meg
a kommenteket, meg a lájkokat és a feliratkozásokat is ott látom, úgyhogy köszönöm is ezeket mind nektek. Köszönöm, hogy követitek el ezeket a gondolataimat, és nagyon remélem, hogy sikerül bennetek ezt a fajta nézetet meghonosítani, hogy a hitünk az a legfontosabb. És mindegy, hogy nem hiszel a teremtőben, akkor higgyél az univerzumban, vagy magadban, vagy hogy van egy valami, ami intézi ezt az egész világot, mert hát csak úgy magától nem működik. Ez lényegtelen, a lényeg az, hogy hidd el, hogy ez van. És hogy ez van, ő intézi a dolgokat, és itt ez a lényeg, és ha ebben tudlak támogatni, akkor annak nagyon örülök, ha ezzel a videóval úgyis jó, ha megkeresel és a leírásban található elérhetőségen meg tudsz keresni, akár egyéniben, akár más témában, akkor annak is örülök, és akkor ott is tudunk beszélni, de a csatorna működését tudod támogatni a tagsággal is, és egyébként meg ott ilyen átalakítás segítő, vagy belső munkát segítő élő bejelentkezések is vannak, illetve majd jövő hétfőn lesz megint az elengedés videó, folytatódik a megfelelési kényszer elengedése, még nincsen a leírásban az elérhetősége, a regisztráció, majd péntek körül teszem fel, úgyhogy arra kell figyelni, vagy lehet, hogy a szombati mire vágyékban, nem tudom, de a lényeg az, hogy hétfőn biztos, hogy délelőtt megy ki ismétlő e-mail, és hétfőn délután újra egy ismétlő e-mail az elérhetőségről, úgyhogy addig viszont, amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!